kottára egy különleges sporteszköz a fekvőbicikli szerelmesei. Harmadik esztendeje adhat otthont városunk a Rekus találkozónak, amelynek mintegy 80 résztvevője a tatai nevezetességeket és a környék látnivalóit is felfedezte kétkeréken. Szemerkélő esőben érkeztek meg a Kossuth térre a harmadik tatai Rekus találkozó résztvevői. A Komárom-Esztergom vármegyei fekvőkerékpárosok hívták létre a csoportot azért, hogy közös túrákat, kirándulásokat, programokat szervezzenek, mindeközben pedig népszerűsítsék a különleges járművet, amibe legalábbis a résztvevők szerint nagyon hamar bele lehet szeretni. Nálam ez a fekvőbiciklizés, ez nem hobbi, nem is sport igazából, ez egy szenvedély. Tehát nekem van sok hobbim is, de ez különbözik attól. Mások történetein keresztül kapcsolódtam először a fekvőbiciklisekhez, aztán kipróbáltam én is, és szerintem aki egyszer kipróbálja, nagyon sokan megfertőződünk, tehát azt a kényelmet, azt az élményt, azt semmilyen más biciklivel nem lehet megkapni, mint amit ettől kapunk. A különbségek a klasszikus kerékpárhoz képest pedig nem csak a külsőségekben merülnek ki. Az ember, amikor otthon nézi a tévét, akkor hogy szeret tévét nézni, leül a fotelbe, felteszi a lábát és bámul. Nem úgy, hogy letérdel a szőnyegre, letámasztja a kezét és így mereven néz fölfelé. Nagyjából ez a különbség a hagyományos bicikli és a fekvőbicikli közt. Szokták sokszor kérdezni, hogy hatékonyabb-e, vagy gyorsabb-e, vagy kevesebbet kell tekerni, nem, ez egyik sem így van. Ugyanannyi erőkifejtést igényel, viszont teljesen más élményt ad. Még annyit, ha hozzátehetek, hogy a lényeges különbség, hogy a hagyományos biciklin azért az embernek nagyon sok mindene elkezd fájni, mielőtt igazán elfáradna. Itt az a különbség, hogy itt is elfárad az ember, de semmi nem fáj, hogyha jól van beállítva a bicikli. Nemezelés,